1613-ban kezdődött az Erdély aranykorának nevezett időszak, amit azonban az erdélyi fejedelemség fennmaradását fenyegető 2 évtizedes háborúskodás és békétlenség előzött meg. Ebben a viszontagságos időszakban született, a korán árvaságra jutott, ezért tanulatlan, de tehetséges nemesi ifjú Bethlen Gábor, aki 10 éves korában azzal hívta fel magára a figyelmet, hogy gyerekfejjel Székelyföldről a fejedelmi udvarba utazott, és az uralkodótól személyesen kérte a tőle elvett családi birtokainak a visszaadását. Ez a kiállás annyira megtetszhetett Báthory Zsigmond fejedelemnek, hogy az ifjú Bethlen Gábort az udvari apródok közé fogadta. Így történhetett, hogy Bethlen már 16 évesen részt vett az 1595-ös törökellenes havasalföldi hadjáratban, és később elkísérhette a fejedelmet diplomáciai útjaira is. A 15 éves háború kudarcai után kialakult bizonytalan helyzetben az itt ülő képességét és határozottságát teljesen elveszítő Báthory Zsigmond fejedelem többször lemondott a hatalomról, majd visszatért. Ez zűrzavaros állapotokat teremtett, és Erdélyt több irányból külső támadás érte, Habsburg megbízásból északról német zsoldosok, délről a havasalföldi vajda csapatai pusztították a fejedelemséget. A 20-as éveinek elején járó Bethlen ekkor az önvédelem ügyét képviselte, de eredménytelenül harcolt a betolakodók ellen. Végül több társával együtt a török hódoltság területére kellett menekülnie. Ekkor fogalmazódhatott meg benne az a felismerés, hogy az Erdélyt közrefogó két nagy hatalom közül a Habsburg birodalom a veszélyesebb, mert az a fejedelemség önálló állami létét is veszélyezteti. Ezzel szemben az Oszmán Birodalom természetesen megfelelő feltételek teljesülése esetén nem avatkozik be Erdély belső ügyeibe. Ezért is támogatta a Bocskai István 1604-ben indult Habsburg ellenes felkelését, amihez katonai támogatást nyújtott, és török kapcsolatai révén a fejedelemmé választását is segítette. 1606-ban, Bocskai halála után Bethlen az ifjú Báthory Gábor bizalmas tanácsadója lett, akinek fejedelemmé választásához szintén támogatást nyújtott, uralkodásához pedig nagy reményeket fűzött. Báthory Gábor becsvágyó, uralkodásra termett egyéniség volt, de gátlástalansága és meggondolatlansága miatt, akit csak lehetett, néhány év alatt ellenségévé tett. A fejedelmi udvar működését erkölcstelen viselkedésével, Erdély belső állapotát abszolútista törekvéseivel zavarta össze. A szászok önállóságát például a városaik elfoglalásával akarta megszüntetni, de előzetes egyeztetés és török jóváhagyás nélkül még egy havasalföld elleni támadást is megkockáztatott. Bethlen Gábor elpártolását végül azzal érte el, hogy közeledni próbált a Habsburgokhoz, és velük egy szövetség létrehozását tervezte. Bethlen Gábor, aki tanácsadóként ezt a külpolitikai irányt ellenezte, szembe került az uralkodójával, és életét féltve a törökökhöz menekült. Látva Báthory Gábor uralkodásának szűklátókörűségét és kicsinyes hatalmaskodását, amellyel Erdély stabilitását veszélyezteti, megpróbálta megszerezni a szultán jóváhagyását a saját maga fejedelemmé választásához. Végül ezt meg is kapta, és a hódoltsági pasák, a tatárkán, a moldvai és a havasalföldi fejedelmek írásos parancsot kaptak, hogy kísérjék vissza Bethlen Gábort Erdélybe. A népes kíséret hírének hallatára a kolozsvári országgyűlés lemondatta Báthory Gábort, akit nem sokkal ezután a hajduk meggyilkoltak, és Bethlen Gábort fejedelemmé választotta. Az 1613-ban trónra lépő új fejedelem uralmát a török barátság miatt a Habsburgok vonakodtak elismerni, előbb fegyveresekkel támadtak, majd trónkövetelők támogatásával igyekeztek Bethlen helyzetét elbizonytalanítani. Török segítséggel sikerült mindkét veszélyt megszüntetnie, és ezután céltudatosan láthatott hozzá a Báthory Gábor által okozott károk helyrehozásához és a fejedelmi hatalom megszilárdításához. A rendi országgyűlésben a békétlenséget azzal szüntette meg, hogy a szászok jogait helyreállította, a katolikusok ellen hozott intézkedéseket enyhítette, és a korábban ellene fordult főuraknak a hűségükért cserébe amnesztiát adott. A kincstartóság feltöltését, bevételeinek növelését, az eladományozott fejedelmi birtokok visszavételével és az uralkodói jövedelmek rendezésével érte el. A távolsági áruforgalom fellendítése érdekében, ami növelte a vámbevételeket, görög, rác és zsidó kereskedőket és iparosokat telepített az országba. A legkeresettebb árucikkek kereskedelmét monopolizálta, ilyen volt a réz, a só, a bőr, a viasz, a marhák, valamint a lovak is, vagyis ezeket csak a fejedelem értékesíthette. A hazai ipar fejlesztését védővámok bevezetésével segítette elő.
Ez a merkantilista gazdaságpolitika pedig rövidesen azt eredményezte, hogy az állami bevételek a becslések szerint az évi 500 000 forintot is meghaladták. Erre a gazdasági erőre és a megteremtett belső nyugalomra építve Bethlen Gábor aktív külpolitikába kezdhetett. 1619-ben a szultán engedélyével beavatkozott a cserendek Habsburg ellenes felkelésébe, amely, mint később kiderült, a 30 éves háború elindítója lett. A fejedelem hajdukból, végvári katonákból és székelyekből álló 20 000 fős hadseregével akadálytalanul vonult végig Felső Magyarországon, végül elfoglalta Pozsonyt, és a várral együtt megszerezte a Szent Koronát is. A nemzetközi figyelmet is kiváltó diadalmenet hatása alatt 1620-ban a Besztercebányai országgyűlésen Bethlent Magyarország királyává is megválasztották, bár a megfelelő felségjelvény megvolt hozzá, a koronázást mégis elhalasztották. Az óvatosság oka, hogy a külpolitikai helyzet korán sem volt megnyugtató. A töröktől a tőlük megszokott ellentmondásos üzenetek érkeztek, ráadásul a budai pasa a Habsburgok szorult helyzetét Vác elfoglalására használta fel. A császár hadserege ráadásul a Fehérhegyi csatában legyőzte a lázadókat, így a cserendek vereséget szenvedtek. Ezek a körülmények arra sarkalták Bethlen Gábort, hogy kompromisszumra törekedjen, és az elért eredmények birtokában számára kedvező békét kössön. Az 1621-es év utolsó napján aláírt Nikolsburgi békében Bethlen Gábor lemondott a magyar királyi címről, visszaadta a Habsburgoknak a koronát és a felségjelvényeket, továbbá kivonta a csapatait a Nyugat-Dunántúlról. Cserébe birodalmi hercegi címet, sziléziai birtokokat kapott, és 7 felső magyarországi vármegyét az erdélyi fejedelemséghez csatolhatott. A Bethlennel harcolók és a mellé állt nemesek kivétel nélkül amnesztiában részesültek, továbbá megerősítették a bécsi béke szabad vallásgyakorlatát biztosító részeit is. Bethlen Gábor céltudatos reálpolitikus volt, aki abszolút fejedelmi hatalma ellenére igyekezett mérsékelni a rendi különbségekből fakadó társadalmi ellentéteket, tolerálta a vallási sokszínűséget, támogatta a gazdaság fejlődését, valamint bőkezően ösztönözte a kultúra és a művelődés felvirágoztatását az erdélyi fejedelemségben. Iskolákat alapított, nyomdát és könyvtárat hozott létre, és a tehetséges fiatalok tanulmányait ösztöndíjakkal segítette. Mindezek alapján Bethlen Gábort méltán tekinthetjük a legnagyobb magyar államférfiak egyikének. Szomorú tény, hogy mindhárom gyermeke fiatalon elhunyt, ezért politikai örökségét leszármazottai nem vihették tovább. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!